gördeszkázás azért nagyon fontos számomra, mert abban a pillanatban, ahogy felállok a gördeszkára, így megszűnik minden. Nagyon-nagyon fontos a szabadság. Az első alkalom, amikor egy olit meg tudtam csinálni, az azért emlékezetes, mert annyira magával ragadott, hogy úgy, ahogy voltam, elkezdtem gyakorolni, és ez egy ilyen nagyon-nagyon kitérő időszakom volt, amikor western csizmában voltam. Az első üzletemet a szüleimnek a házában nyitottam, de nem az volt az első Magyarországon, hanem egy másik üzlet nyílt meg körülbelül fél évvel azelőtt. Amikor ezt az üzletet be akarták zárni, akkor úgy döntöttem, hogy szeretném megmenteni, és ez az az üzlet ma. A gördeszkázás aranykora Budapesten a 90-es évek közepe vége fele volt, de mivel nem voltak helyek, ahol gördeszkázhattunk, ezért ez egy kicsit a háttérbe szorult. Ráadásul ma a közösségi média és az internet berántják a srácokat, és inkább ott ülnek a monitorok előtt, és nem gördeszkáznak. De ezt szeretném most megváltoztatni, és nagyon szeretném, hogyha mindenki újra felfedezné a gördeszkázásnak a szépségét. Két úton szeretnék elindulni. Szeretném, hogyha készülne egy gördeszkás film, ami a figyelmet a gördeszkázásra visszafordítja. Nagyon-nagyon szerettünk volna összeszedni 150, 200 vagy 300 gördeszkást, akik össze tudnak jönni egybe, és mindenki gördeszkázik. Egy olyan helyen bemutatni, egy skateparkban, ami ennek egy megfelelő keretet ad, és ezt a skateparkot felújítani úgy, hogy ez egy nagyon jó kis hely legyen. Nem arról szól, hogy készítek egy gördeszkás filmet, hanem arról, hogy tényleg adni valamit a srácoknak, tényleg adni valamit az embereknek, és adni valamit a gördeszkázásnak. 3 éve van a fejemben ez a filmprojekt. Olyan célom volt eredetileg, hogy kitörjünk a megszokott keretekből a gördeszkás filmnél. Egy olyan környezetbe és a főváros olyan pontjaira, amitől az egész egy teljesen más színezetet kap. Igyekeztem úgy összeállítani a csapatot, hogy csak azok legyenek benne, akik a legjobb gördeszkások van Magyarországon. Lajos gyors és a technikai gördeszkázást képviseli. Kristóf az, aki minden szintéren megállja a helyét. Magassága miatt és a testalkata miatt egy nagyon speciális mozgása van. Zsolt ma a gördeszkázás legjobbja szerintem Magyarországon. Amikor az ember elkezd gördeszkázni, akkor hirtelen mindent elkezd máshogy látni. És minden, ami addig a normál építészetről szólt, vagy arról, amit észre se veszünk a világban, az hirtelen érdekessé válik. Minden törés az utcán, minden kiálló szöglet az utcán, minden addig ronda, posztkommunista építmény, az hirtelen egy kicsit széppé válik. És ez az, ami a gördeszkázásban nagy kihívás, hogy ezekhez a helyekhez hogy tudunk alkalmazkodni. Biztos vagyok benne, hogy ez az első, hogy valaki ilyen technológiát tudott felhasználni egy gördeszka film létrehozásához. Azóta, hogy van cloud alkalmazás, egyszerűen megosztja a tartalmakat azzal, akivel dolgozni akar, azóta azért nagyon-nagyon egyszerű lett az élet. Elsősorban a gördeszkásokat az online felületeinken próbáltuk elérni, és próbálja meg rávenni a gördeszkásokat, hogy csatlakozzanak hozzánk ez az egészhez, hogy meg tudjuk mozgatni az egész gördeszkás világot Magyarországon. Igazából tényleg nem hittem volna, hogy ilyet létre lehet hozni.
Ma reggel azon gondolkodtam, hogy és én nem akarom, hogy ennek vége legyen. Alig várom, hogy lássam ezt a filmet. Az első film megtekintésekor egy kicsit féltem, hogy kifolyik az a könycsepp a szememből, de akkor megálltam. Ez nem egy ember munkája, ez nem egy embernek a kiváltsága. A magyar gördeszkázás számára ez a park egy új kezdet lehet. Most már elmondhatom, hogy föltettem az életemet a gördeszkázásra, és hogyha onnan nézzük, akkor ez mindent jelentett.